most hosszút vár. Túlzott sziklán árkombokról, és túl erdők zöld foltján, és túl Lázár Ervin klasszikusan, Szegény Zsuni és Árnika, egy nagyon szép, megható, szerelmes történet. Ráadásul nem csak itt nálunk egészült ki bábokkal, hanem természetesen az Operett Színház színpadán, ahonnan ezt mondjuk úgy, hogy kölcsönöztük Gubik Petrának és Kocsis Dénesnek köszönhetően, akik azért ülnek ilyen nyugodtan már itt a kanapénkon a bábokkal felszerelkezve, mert az iménti dalt azt az adásunk előtt rögzítettük, bevalljuk. De hoztátok magatokkal a kis viszont állatokat igen. is. Sziasztok, igen. Jó reggelt! Igen. Hogy érzitek magatokat igen. ebben a feldolgozásban? Mármint a Szegény Zsuni és Árnika zenés változatában, igen. erre gondolsz? Gondolom, erre hát őszintén megmondom, hogy nekünk ez egy dupla próba folyamatos történet, amit úgy hoztunk létre, hogy itt tulajdonképpen félig egy egyetemi produkció, mert hogy mi a Színművészeti Egyetemet is szimultán éppen járjuk kifelé, mondhatom így. A második részére ugrottunk, tehát most sikeres vizsgát tettünk január közepén is. És gratulálok! Köszönjük szépen, a harmadik fél évünk is ezzel megvan, úgyhogy még ennyi van hátra. De hogy innen az egyetemről kaptunk alkotótársakat, és az Operett Színházban mutathattuk be ezt a darabot, amit hát mondhatom szerintem a Petra nevében is, hogy hát nagyon-nagyon szeretjük és nagyon-nagyon élvezzük. Hát az egyértelmű, hogy vannak kihívások benne, nem csak hangilag és a klasszikus színészi jelenlétet illetően, hanem ezek szerint kicsit bábozni is. Bábszínésznek is kell. Igen, ez a koprodukció több szempontból is egyedülálló, hiszen a Szentecki Zita, aki tulajdonképpen a diplomamunkáját is
megvalósította ezzel, hogy szegény Johnny és Árnika történetét Szirtes Edina mókus zenéivel tulajdonképpen egy zenés feldolgozásban alkalmazták színpadra. Ez Magyarországon nagyon egyedülálló, ezzel még eddig nem, ezzel még nem próbálkoztak, és Závoda Péter szövegei pedig, a dalszövegei pedig szerintem nagyon szépen felteszik a pontot az íre, és hát a kezünkben vannak a bábok, amikkel hát dolgoztunk. Ezek ilyen új bábok? Hiszen ez egy báb, bábok, félig báb előadás is, mert a Szentecki Zita bábrendező szakon végzett is. És hát tulajdonképpen ez egy olyan előadás, ami nem csak a gyerekeket érintheti meg, hanem a felnőtteket is. És, igen. Ez a lány kacsa, gondolom? Vagy hogy van, két kacsa? Hát, igen, ő az Árnika. Ő az Árnika, amikor éppen kacsa. Ő pedig kacsa. A Johnny. Hát most így mutatom, mert... Mert foglalt a kezed. Igen. Igen. Ennek az a lényege, hogy ugye a gonosz boszorkány átvarázsol, illetve megátkoz minket tulajdonképpen azzal, hogy sosem lehetünk... Százarcú boszorkány. Hogy sosem lehetünk, hogy csak emberek, vagy csak kacsák. Tehát az a lényeg, hogy mindig különböző alakban létezhetünk együtt. Igen, de hogy ebben ül az átok. Igen, de hogy a mi szerelmünk az olyan erős, hogy ezt is kibírja, és hogy inkább az előnyünkre fordítjuk ezt is mindenféle megpróbáltatások által. Ezért van egy teste a kacsának, és akkor gyakorlatilag eredetileg két test készült, egy lány és egy fiú kacsa, de aztán amikor játszottunk vele, hogy hogyan tudunk a leggyorsabban átváltozni, úgyhogy a közönség ezt ne unja, hanem tudjon velünk jönni, és a történet is gördülékenyen menjen, ezért úgy döntöttünk, hogy egy testet használunk, viszont két kesztyű van, és akkor a fej, illetve a kéz kihúzogatásával változik a kacsa. Nagyon érdekes, mert a gyerekek egyáltalán nem ijednek meg ettől, sőt, hanem kifejezetten élvezik, hogy egy picit a fantáziájukra is van bízva az egész, hogy nem arról szól a dolog, hogy mindent a szájukba adunk, hanem van azért vannak benne olyan, hogy úgy mondjam, alternatív jellegű megoldások, így báb szinten is, meg nem lehet tudni mindig, hogy éppen ki a kacsa, ki az ember, mert van azért pont ez a duett, amit énekeltünk most, hogy abban azért úgy megjelenünk emberként is, úgy sejtetve, hogy azért mi egy lélek, vagy két lélek együtt a kacsa és az emberi alakban, szóval ez egy nagyon érdekes dolog, és azt gondolom, hogy a gyerekeken kívül a felnőttek is nagyon-nagyon élvezik, mert azért vannak benne olyan szövegek és olyan mondani való, amit én örülök, hogy felnőttekkel együtt nézik egyébként leginkább a gyerekek az előadást. Lázár Ervin mondjuk eleve úgy ír. Igen, így van. Hogy igen, a felnőtt közönséghez is szól. És hát ezeket azért el kell magyarázni a gyerekeknek, és ez szerintem nagyon jó, mert egyrészt az otthoni családi életet is egy picit, hogy úgy mondom, építi, hogyha az előadásról tudnak otthon beszélgetni, és ez egy nagyon fontos része szerintem a mi előadásunknak. Még hát ami mindig örök, szerintem a szerelemnek a története, tényleg az, hogy két fiatal hogyan képes kitartani, minden akadályt leküzdeni azért, hogy a szerelmük beteljesüljön. De jó ez a sztori. Valentin nap előtt, ugye hát ez egy kifejezetten fontos üzenet volt. Köszönjük van, ami holnap eljön. Jaj, te szegény fiú, hadd nézzem, biztosan fáj. Különös nap ez, hogy minket így együtt talál. Bennem is valami elrepett, érzem sajog. Akár a fák, mégis annyira boldog vagyok. Nem tudtam, ki lehetsz, azt hittem, csak déli báb. Mióta megjöttél, nézlek és mosolygok rád. Induljunk bárhová, tartasz és megyek veled. Biztos, hogy mostantól minden csak még szebb lehet. Minden csak még szebb lehet. Fáj csókokkal, biztosan gyógyíthatom. Várj haza, viszlek, törött szárunk is. Gyógyír a csókod, és érzem, hogy már is használ.
egy hét is meggyógyulsz, ne félj, vigyázok rád. Nem tudom, álom ez még, vagy valóság. Minden csak még szebb lehet. Jaj, te szegény fiú, biztosan fáj. Különös nap ez, hogy együtt talán. Mit jelent a lehetesség? Bennem is valami érzem sajog. Mit jelent a szóval? Mit jelent a kedvesség? Mit jelent a szó?